hatalmas zöld karikát, és megérkezik közénk. Nem tudom, hanghalál, festés, egy kis dice, vagy egy kis küszöb. Érkezik-e közénk? Megjött a Máté. Mit? Én nem sokára jön a double fix, de még most valaki ugrani fog. És egy nagyon fontos információ, minden egyes versenyző 2 ugrik, és a jobbikat pontozzák, tehát a jobbik eredményével. Indul a mandula, hölgyeim és uraim! Óriási nagy köszöntés! Péter Bakke Christiansen, Norvégia! Bronzérmesként érkezik a szuperfinálba! Nagyon kevés kellett hozzá! 29-es rajtszámmal skandináv testvérünk megérkezett közénk 34 méter magasról. És itt van, vedd fel a deszkád! Forduljunk meg, és egy nagyon nagy